Jó estét kívánok! Önök a Mi Történetünk című magazinműsorunkat látják, és itt van velünk a stúdióban Aklan Béla Sándor, evangélikus lelkész, akit sok szeretettel köszöntünk a stúdióban. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Adásunk első felében már körbejártuk a mártonnapi népszokásokat, az ünnepi terítéket, de kicsit beszélgessünk most arról, hogy ki is volt az a Szent Márton. Hát ahogyan a szentek legendáriumába, vagy a szentek élete történetét, hogyha fellapozzuk, de egyébként ma bárki azt megtehet, hogy a Wikipédiába is utána nézni, ott is remek dolgok vannak, illetve a katolikus lexikonban, akkor Túri Szent Mártonról azt tudjuk meg, hogy hát ókor, ugye a 316-os év köthető az ő születéséhez, és már a családjában a katonáskodás, tehát a légió, ban való szolgálat, édesapja tribunusi rendfokozatban volt, és ő is követte az atyai hagyományt, és a római légiókba beállt, és ezen közben ismerkedik meg ő folyamatosan a kereszténységgel. Tehát egyfelől mondhatjuk őt katonaszentnek, hogy a híres üvegablakoknak, festményeknek, középkori graduáléknak a díszítésében szereplő motívum, hogy megosztja köpenyét, amilyen városába, mielőtt belép, ugye akkor nem így hívták a római nevén ezt a várost, és akkor ketté hasítja a köpenyét, és másnap éjjel pedig azt az álmot látja, hogy Krisztus egy félbevágott köpennyel megjelenik, és ugye amit megtettetek a legkisebbekkel, velem tettétek meg. Aztán ő közben a katehumenátust felveszi, tehát a katonasága közben próbál a kereszténység felé orientálni, a hit útján elindul. Én ez nem lel tetszésre a császár előtt és a közvetlen környezet előtt, és gyávasággal megvádolják, és akkor azt mondja, hogy ha felséget kívánja, akkor holnap pajzs és vért nélkül ki fogok egy szálkarddal az ellenség elé állni, hogy ezt a... Tehát egy virtusos ember volt, és hát aztán később mégis ő a remeteséget választja, és a remeteségnek itt az európai megalapításában hát neki kiemelkedő szerepe volt. A hagyományos katolikus hát tanítás vagy értékrend szerint ugye a katonák és a koldusok szegények védőszentje, meg még néhány egyéb mesterségi, ezt nem akarom részletezni. Én tulajdonképpen mi evangélikusok olyan módon vagyunk ebben érintettek, hogy Luther Márton, ami reformátorunk, aki 1483. november 10-én, tehát Szent Márton vigiliáján ugye születik, az előző nap estéjén, ezt a védőszentje Túri Szent Márton lesz, és ezt a nevet veszi fel, és hát Luther számára Márton élete Augustinus mellett, aki a legnagyobb hatást gyakorolta rá, megjelenik az ő saját egyéni kegyességében is. És mit üzen a ma emberének Szent Márton, vagy Szent Márton legendája, élete? Én azt gondolom, hogy bár az evangélikus kegyesség, az evangélikus hídgyakorlásunk direktben nem tanítja a szenteket, és mi ugyan a teológián, a hittudományi egyetem foglalkoztunk az ő életükkel, én mégis azt gondolom, hogy azok az életpéldák, amelyek az élő Isten, az élő Krisztus által megérintettek, ma is rendkívül fontosak és időszerűek, mert ő nem egy esetben kellett olyan harcot folytasson, akár az elöljáróságával, akár a környezetével, ahol ő kisebbségbe szorult, és olyan embereket kellett, hogy megvédjen, akik hát nyilván a maguk erejéből az ügyüket nem tudták jól képviselni, De akár abban, hogy a bátorságban, a tisztességben, a becsületben, amelyek ma igen eldevalválódtak, és igen megkopottak. És a mai úgynevezett self-made-ben és a management korszakban egyáltalán nem azok az emberek vannak a reflektorfényben, akik hűségesek, becsületesek, szavukat tartók, igénytelenek, ugye, mint ő is, tehát ezt a teljes aszketikus életvitelt tudták vinni, és nem érdekelte és megbotránkoztatta őt az akkor induló államegyháznak a gazdasági hirtelen megugró energikus növekedésről, bizony a pompa és a gazdagság megindult, és ő élete végig ragaszkodott ahhoz a nagyon szegényes, egyszerűen faragott székéhez, a dísztelen tárgyakhoz, az egyszerű kopott köntöshez, és ezzel bizony hát megbotránkozást váltott ki a korai paptársaiból, keresztényekből, illetve hát a császári udvarból.
Egy kicsit, úgyis most volt a reformáció napja, ugye nem olyan régen. Igen. Beszéljünk akkor egy kicsit Luther Mártonról. Ő mit üzenhet ma nekünk, Luther? Luther, hogyha katolikus lett volna, én lehet, hogy ezért engem a katolikus paptársak meg fognak kövezni, de azt mondom, akkor ő valószínűleg ő is szent lenne, és akkor két Szent Márton lenne egy Wittenbergi Szent Márton, és lenne egy Túri Szent Márton, hiszen Luther életében szintén markánsan jelen van az Isten szent lelkének a profétikus és az életszerű, életalakító vitele. Hiszen mindazok a tézisek, mindazok az intézkedések, mindazok a prédikációk, mindazok az ő általa meghirdetett programok, azoknak messze menőkig gazdasági, társadalmi hatásai voltak. Pont úgy, ahogy Túri Szent Márton életében, és azért az egy kézzelfogható volt, hogy ő ragaszkodott ahhoz, hogy nem a környezeti elvárásnak, nem a többségi elvárásnak megfelelően alakítja az ő életét, hanem az általa legjobbnak vélt és vallott krisztusi és evangéliumi erényben és szegénységben, ezt ő komolyan vette. Uh-huh. Luther ilyen módon én pandantját látom ebben. És mi a ma embere, ha Luther szerint szeretnénk élni, vagy ezeket a gondolatokat szeretnénk követni, ugye a reformáció alapjának, mik lennének a legfontosabb gondolatok, amik szerint... Igen, köszönöm a kérdést. Ami Luthert és Túri Szent Mártont összeköt, hogy mind a ketten nagyon-nagyon komolyan vett lelkiismerettel az evangéliumi értékeket helyezték a középpontba, és attól semmilyen értelemben nem hagyták magukat eltántorítani, és én még azt is közösnek vélem felfedezni az életükből, hogy mindketten a végletektől és a bigott, a fanatikus hozzáállástól messze menőkig távol tartották magukat, azzal együtt, hogy mind a kettő temperamentumos egyéniség volt. Tehát adott esetben tudtak nagyon határozottan, illetve keményen is, ha kellett fellépni. Hát tudnánk még erről megint csak sokat beszélni. Nagyon szépen köszönjük, nagyon hogy volt, és hogy beszélhettünk mindenről. Isten velük.